Hi everybody, Joe bácsi vagyok Hawaii-ról. Itten vagyok az én általamról elnevezett étteremben. Nagyon büszke vagyok erre, ez a Joe bácsi étterme. Nagyon jó tettünk, feleségem Méri akart enni hortobágyi palacsintát, de lebeszéltem róla, és helyette evett mátrai borzalmasat. Én ettem nagyon finomat, ez az úgynevezett magyar specialitás, a bécsi hús. Az a Wiener Schnitzel, Wiener Spitzelnek is mondják, akkor kémekről szól. Tehát egy bécsit, borjúbácsit ettem, és mellé ettem burgonya salátát. Nagyszerű volt minden, tényleg kiváló a hely. Egy dolog rettentően idegesített, mint most is ez a zaj. Hát ilyen zajos volt a szomszéd asztalnál, két gyerek, aki állandóan üvöltöztek. Én már mondtam, hogy én nagyon szeretem a gyerekeket, jól átsütve. Na mindegy, ez nagyon durva dolog, ez nem igaz. Nem is kell átsütni, nyersen is jók. Joe bácsi, jó bácsi.